Tehát, hogy igen, ez logikus. Így van, ez logikus. Benne kell lenni az ő munkakörének, hogy milyen munkakörbe alkalmazod. Bocsánat. Ez annyira jó lesz. Üdvözlünk, kedves hallgató! A Vállalkozz okosan Dániában podcastet hallgatod. Az én nevem Balogh Katalin, a Cool Accounts EPS könyvelője vagyok, és itt ül velem Beck Lilla, a Réne Linnye nevű cég tulajdonosa. Szia Lilla! Üdvözöllek a podcastben. Köszönöm. Remélem Rezső méltó utódja leszek. Biztos vagyok benne. Na, hát akkor most már innen az új stúdiónkból, Koppenhágánból jelentkezünk, és folytatni fogjuk a témánkat, a vállalkozásokkal kapcsolatos különféle kérdések megbeszélését. Úgy tudom, hogy készültél valamivel. Hát persze, de mindig van problémám. A korábbi podcastben meséltem, hogy szeretnék munkaerőt, mert hogy jó sok munkám van. Aha, hát nagyon fölfejlesztetted a cégedet. Mióta is megy a cég? 5 éves a cég, és jó sok munkám van, amit egyedül már nem bírok. És a férjemmel sem bírom. Őt is befogom már, mindenkit befogok már, a gyereket is befogom már, mindenki jön velem már, szerintem anyámat is ki fogom hívni, hogy jöjjön segíteni, mert annyi a munka. Hétvégén is megyünk non-stop, tehát most már ilyen, ugye a nyári periódus az mindig húzós, ilyen napi 10-12 órák, és... Napi 10-12 órát? Igen, hétvégén is. Úristen. Úgyhogy, jó, hétvégén nincs 12, lehet, hogy csak. Csak 8. Csak 8, igen, tehát ez így szünet nélkül egy kicsit sok, úgyhogy most már valaki jöhetne, aki segít. Igazából mindig most találtam kertészt, úgyhogy imádom, hogy van kertészem, de takarítani is jöhetne valaki, mert az most ugye az a megterhelő nekem. Úgyhogy erre keresek megoldást. Aha. És gondoltam, kifaggatlak, hogy alvállalkozó vagy alkalmazott legyen a szerencsés. Oké. Tulajdonképpen mind a kettő modell működhet, attól függ, hogy mibe gondolkodol. Tehát hogyan fog az illető dolgozni. Ügyesen. Mert hogyha úgy fog dolgozni, hogy igazából te vagy a főnöke, te mondod meg, hogy mit csináljon, a te eszközeiddel dolgozik, te szerzed a munkát, te csak kiadod neki a munkát, te osztod be a munkát, és így tovább. Ugye volt erről egy külön epizódunk még valamikor a legelején. Jó rég volt. Jó rég volt, hogy mikor alkalmazott az ember, és mikor vállalkozó. Na mindegy, az a lényeg, hogyha nagyon szorosan nálad dolgozik, nagyon szorosan hozzád kapcsolódik, akkor valószínű az alkalmazotti megoldás lenne a legjobb. Valószínű az lenne a legjobb. Hát mindenképp én szerzem a munkákat, és nyilván meg akarom neki mondani, hogy hogyan. Illetve most már nem is biztos, hogy meg akarom mondani, hogy hogyan, csak hogy szép legyen, de azért a vegyszereket én szeretném neki adni, hogy tudjam, hogy milyen vegyszerrel esik neki az adott felületnek, hogyha esetleg... Igen, szeretném kontrollálni, tehát akkor valóban egy alkalmazott az jobb ötlet. Aha. Na jó, de van egy alkalmazottam, azt nem csak fölveszem, és megmondom neki, hogy mit csináljon ott. Hogy veszem föl, ugye? Igen. Szerződést mindenképp kell írni. Munkaszerződést kell írni írásban. Na most igazából Dániából úgy van a szabály Dániában, hogy egy szerződés, egy szóbeli megállapodás és megállapodás. Jogilag, így van. Na most nyilván az embernek bármilyen szerződésről is van szó, érdemes azt leírni. Na most a munkaszerződéseknél ott ki van kötve, hogy legkésőbb 30 napon belül az alkalmazottadnak meg kell, hogy kapja az írásbeli szerződést. Illetve 7 napon belül legalábbis a legfontosabb pontjait a megállapodásotoknak meg kell, hogy kapja írásban. Ezt nem is tudtam. Igen. Tehát ha megállapodtatok, akkor tulajdonképpen elkezdhet dolgozni nálad, de ezeket a határidőket tartanod kell majd. És ki írja a szerződést? Én, ő, ügyvéd, te? Igazából te, mint munkaadó vagy felelős azért, hogy a szerződés elkészüljön. Nyilván, hogyha
beszeretnél vonni külső segítséget, mert azért egy szerződés az mégiscsak egy jogi dolog, akkor arra van lehetőséged. Pontos, hogy mik vannak, milyen pontok vannak? Igen, abszolút meg van szabva, hogy bizonyos dolgoknak muszáj, hogy benne legyen, és most csak nem teljes körű ez a lista, de egy példaképpen nyilván benne kell lenni a szerződő feleknek, benne kell lennie a pozíciójának, tehát hogy milyen munkakörbe veszed föl. Tehát, hogy most igazgató lesz a cégnél, vagy szolgáltatási vezető, vagy takarító, vagy inspektor, vagy mit tudom én, de portás. A helyeket azt nem kell feltüntetnem, hogy hol fog dolgozni. Fel kell tüntetni, na most az olyan cégeknél, mint a tied is, ahol ugye változó munkahelyen dolgozik, mert az ügyfeleknél dolgozik, akkor azt kell beleírni, hogy változó munkahelyeken dolgozik, mert hogy az ügyfeleknél fogja végezni a munkát. Nyilvánvalóan bele kell venni azt, hogy mennyi lesz a fizetése. A bruttó? A bruttó, igen. Így van, a bruttó fizetése, így van. És bele kell venni a felmondási feltételeket, tehát, hogy mennyi lesz a felmondási idő. Hogy mennyit dolgozik, azt bele kell írni? Így van, nagyon jó, pontosan. Így van, hogy mennyi lesz a heti munkaóra szám, amit dolgozni fog. Lesz-e próbaidő? Ugye gyakran az ember próbaidő, tehát tipikusan 3 hónapos próbaidő szokott lenni, és így tovább. Tehát mindenképpen kötnötök kell egy írásbeli munkaszerződést, és erről neked kell gondoskodni. Ez az egyik dolog. Na most a következő dolog, amire gondolnod kell, itt ugye a kezdeti feladatoknál, az az, hogy be kell jelentened az illetőt a dán adóhivatalnál, a SKET-nél, hogy nálad dolgozik. Ezen kívül, ami nagyon fontos, hogy mindenképpen meg kell rá kötni a munkahelyi balesetbiztosítást. Az a dánul? Dánul úgy hívják, hogy Arbeidsskade Forsikring. Te egyéni vállalkozó vagy, ezért nálad szabadon választod, hogy te saját magadra megkötöd-e azt, hogyha történik veled a munkahelyen egy baleset, akkor a biztosító fizessen neked kártérítést. Saját magadra szabadon választod, de az alkalmazottadra már kötelező megkötni. És ez függ attól, hogy mennyit dolgozik, vagy ez egy összeg? Igen, ez függ attól, hogy mennyit dolgozik, úgyhogy a biztosítónak majd mondanod kell, hogy heti hány órát dolgozik. És ez névre szóló, ez a biztosítás, vagy nem alkalmazottra? Alkalmazottra szóló. Tehát, hogy hány fő dolgozik nálad. Tehát nem névre szóló. Jó, és hova jelentem be? Mármint értem, hogy az adóhivatalnak szólok, de hogyan? Fölhívom őket telefonon, küldök egy e-mailt? Nem, ez elektronikusan működik. Hogyha van egy bérszámfejtő programod, akkor azon keresztül is föl tudod őt vinni a rendszerbe. Ha az adóhivatalnak a bérszámfejtő programját használod, akkor azon keresztül. Van az adóhivatalnak bérszámfejtő program? Igen. Nagyon igen. jó. Tehát akkor a fizetést is nekem kell megírnom. Így van. Tehát ez is egy kötelezettség lesz, hogy havonta le kell számfejteni a dolgozó fizetését, és el kell küldeni neki a fizetési papírt, amin részletesen szerepelnek az adatok, mennyi volt a fizetése, hány órát dolgozott, és így tovább, mennyi adóelőleg lett tőle vonva, szabadságpénz, és így tovább, és nyilván ki kell neki fizetni a fizetést. Jó, tehát akkor van egy jelentkező, jön hozzám, csinálunk egy szerződést. Bejelentem őt, kötök rá biztosítást. Mit kell még kötnöm rá? Biztos, hogy ez nem osszom meg ilyen olcsón. Igazából a biztosítást kell rá megkötnöd, amire még figyelned kell, hogy bejött ugye ez az új törvény, hogy most már írásosan rögzíteni kell a munkaórákat, tehát egy ilyen munkaerő vagy munkaidő nyilvántartást kell vezetni. Ennek az új szabálynak igazából az az eredete, hogy az EU hozott egy ilyen rendelkezést, amiatt, hogy a munkaadók ne éljenek vissza a munkavállalókkal. Ne dolgoztassák túl a munkavállalókat. Ugye van egy ilyen szabály Dániában is, hogy ez a 48 órás szabály, amiről lehet, hogy hallottál, lehet, hogy nem. Nem lehet heti 48 óránál többet dolgoznia. Igen. Egy munkavállalónak 4 hónap átlagában.
Oké. Tehát előfordulhat, hogy van egy olyan hét, amikor nagyon-nagyon sok a munka, és nagyon-nagyon sokat dolgozik, de akkor lehet, hogy a következő héten meg kevesebbet dolgozik. Jó, tehát akkor bejelentettük, elkezd dolgozni. Gondolom, olyan lehetőség nincs, hogy a próbaidő alatt ne kapjon fizetést. Nincs. Jó. Nincs. Olyan lehetőség nincs. A próbaidő nyilván egy jó dolog, mert tipikusan a próbaidőben úgy szokott működni a dolog, hogy az ember egyik napról a másikra fölmondhat. Az alkalmazott is fölmondhat, te is fölmondhatsz. Indokolnom kell? Bocsánat. Indoklás nélkül. Nem szükséges indokolni. Tipikusan így szokott igazából a szerződésben ti határozzátok meg, hogy ez hogyan legyen, tehát hogyha valami más modellt szeretnél, vagy szeretnétek, az is megoldható, de ez egy nagyon tipikus gyakorlat, hogy van egy 3 hónapos próbaidő, és hogy a próbaidőben az ember akár másnapra mondhatja azt, hogy holnap már nem jövök dolgozni. Vagy akár te is mondhatod azt az alkalmazottadnak, hogy holnap már nem kell bejönnöd dolgozni. Ez nyilván azért van, mert nyilván fogsz egy interjút csinálni az alkalmazottan, nyilván megpróbálod amennyire csak lehetséges kiválasztani a megfelelő embert, vagy meggyőződni arról, hogy ő a megfelelő ember, de a gyakorlatban is működjön. A gyakorlatban is működjön, mert azért nem mindent lehet látni egy interjúból. Jó. És tehát akkor nekem órabérben kell őt fizetnem? Na most, ez egy nagyon jó kérdés, hogy erre rákérdeztél, mert többfajta fizetési modell is van. Lehet órabérbe fizetni az alkalmazottakat, lehet havidíjban, tehát havi bérben fizetni az alkalmazottakat. Vannak olyan munkahelyek, ahol projektre fizetik az alkalmazottakat, tehát van egy meghatározott projekt, amire van egy meghatározott fizetés, és vannak olyan szakmák, ahol nagyon elterjedt a százalékos. Tehát például az értékesítőknél nagyon elterjedt az, hogy az értékesítésüknek egy százalékát kapják meg. Mint amikor eladsz egy ingatlant. Igen, így van, pontosan, és vagy mit tudom én, a kettőnek a kombinációja, hogy van egy alapfizetés plusz egy százalékos fizetés. Na most a te cégednél ugye takarítót keresel, ez egy fizikai munka. Fizikai munkáknál nagyon gyakori az a modell, hogy órabérben fizeti a munkaadó az alkalmazottat. Tehát ahány órát dolgozott, annyi lesz a bére. A havi béresek azok tipikusan a szellemi munkát végző dolgozók szoktak lenni. Tipikusan. Tehát akik, mit tudom én, irodába dolgoznak, vagy valami olyan munkakörük van. Akik kapnak havonta egy X összeget, és bármi történik, annyit az annyi, így van. Ez a szokásos modell. Nálad valószínűleg az óradíj lesz az, ami a szokásos modell, és akkor ezt a díjazást kell majd beleírni a munkaszerződésbe. Jó. És előbb beszéltünk a fizetésről, és mondtad, hogy ha van bérszámfejtő programom. Igen. Akkor be kell egyet szereznem, vagy mondjuk, ha megkérem a könyvelőmet, akkor ő megcsinálja nekem, vagy csak az adóhivatalnak, nem tudom, küldök egy e-mailt, hogy akarom használni a programjukat? Vagy az ingyenesen elérhető? Az adóhivatal bérszámfejtő programja ingyenesen elérhető, úgy hívják, hogy Letlön, dánul. Ez magyarra fordítva azt jelenti, hogy könnyű fizetés. De jól hangzik, azt használom. Mert megkönnyíti a fizetést, ugye nem kézzel kell számolgatni, hanem csak beviszed az adatokat, és akkor a gép kiszámolja neked, hogy mennyi az adó előleg, meg és így tovább. De van nagyon sok bérszámfejtő program is, tehát több cégnek is vannak ilyen programjai, amik igazából tipikusan fizetősek, de nem egy borzasztó nagy összeg. Miért fizetek érte, ha ingyenes is van? Mi a különbség köztük? Te döntöd el. Talán az a különbség köztük, hogy az adóhivatalé ugyan ingyenes, de egy viszonylag egyszerű program. Egy viszonylag, nem tudom, hogy használj-e azt a szót, hogy primitív program, de egy egyszerű program. Én magam is használom az adóhivatalnak a programját, nem rossz egyébként. Az egy egyszerű program, annál vannak fancybb programok is. De mondjuk valakinek nem elég a primitív, hanem bonyolítja valamivel a fizetéspapírt, vagy... Nem, több lehetőség van benne. Vannak bizonyos, mit tudom én, DEN-lőn, data-lőn, salary, mit tudom én, nagyon sok ilyen program van, amik általában elég jók.
Aha. Tipikusan azért, hát nem tudom, hogy jobbak, mert több funkció van bennük. Aha. Gyakran ezek a programok például meg tudják oldani ezt az óra nyilvántartást is, amiről beszéltünk, és akkor egybe megvan neked minden. Megvan a bérszámfejtő program is, megvan az óra nyilvántartó program is. Okay. Például. Érthető. Úgyhogy igazából te döntöd el, hogy melyiket választod, azt választod, amelyiket szeretnéd. Kézzel is le lehet számfejteni egyébként, mondtad, hogy megkéred a könyvelődet, a könyvelőt kézzel is le tudja számfejteni, de az az igazság, hogy a mai világban senki nem számfejti már kézzel. Pedig milyen cuki lenne, fogsz egy kis papírt, és ott körmölsz nekem. Igen. Olyat akarok. Így van. Nem szoktunk már kézzel számfejteni, ezért vannak ezek a programok, az ember csak beüti az óraszámot, meg a fizetést, meg mit tudom én, és akkor a rendszer leszámfejti neked, meg megcsinálja a fizetési papírt is. Jó. Kell-e még valamit foglalkoznom az alkalmazottal, hogy dolgozzon? Tehát, hogy van-e még valami, amit tennem kell? Hát az már inkább a te témaköröd, abban valószínűleg te tudnál inkább nekem tanácsot adni, nyilván be kell tanítanod, nyilván meg kell neki mutatni, hogy milyen szereket használjon, és így tovább. Hogyan bánjon velem? Hogyan bánjod veled, mi nálad a szokás. Nem, igazából arra gondoltam, hogy bármilyen hivatalos dolgot még el kell intéznem bele. Nem. Hogyha ezek el vannak intézve, ha megvan a munkaszerződés, megvan a biztosítás, be van jelentve az alkalmazott, és te gondoskodsz arról, hogy elindítsátok ezt a munkaerő, vagy munkaidő nyilvántartást, akkor el tudtok indulni. Más nincsen, de nyilván van egy olyan része, és ez is egy nagyon fontos része az egésznek, hogy valahogy meg kell érkeztetned az alkalmazottat. Tehát nyilván nagyobb cégeknél jobban ki van ez dolgozva. Tehát van egy vastag könyv, ami ugye az alkalmazotti kézikönyv, és akkor abban minden le van írva, hogy itt hogy csináljuk ennél a cégnél. Ilyet én is tudok írni. De meg tudom írni, csak senki nem fog jönni hozzám. Így van. Egy ilyen kisebb cégnél, mint ami ugye te is vagy, általában ez informálisabban szokott működni, de ez is egy fontos része. Ez is egy fontos része, mert nagy különbség lehet a vállalati kultúrában, vagy a céges kultúrában. Az alkalmazott, aki jön hozzád, lehet, hogy hozzá van szokva, hogy egy bizonyos másik cégnél, ahol ő dolgozott, ott hogy mennek a dolgok, muszáj, hogy elmond neki, hogy nálad hogy mennek a dolgok. Úgyhogy... Valószínűleg teljesen másképp. Igen, így van. Te mit vársz el, és így tovább. Tehát jó, hogyha az elején ezt is letisztázzátok, hogy mi az, ami fontos, mi az, ami nem fontos, és így tovább. Jó. De ezt a részét, ez szerintem elég sok macera van egy alkalmazottal, úgy érzem, mint egy kis bébim lenne. Nem feltétlenül, mert ugye, ahogy mondtad is, nyilván az elején lesz vele egy kis macera, de utána le fogja venni a válladról azt a terhet, amit most ugye te viszel, tehát végigviszel egy teljes munkaidőt, meg utána végigviszel egy második munkaidőt, tehát azt le fogja venni rólad, és hosszú távon akkor ez valószínűleg meg fog térülni. Igen, de még mindig azt gondolom, hogy lehet, hogy egy alvállalkozó egyszerűbb. Nem mondhatom egy alvállalkozónak, hogy azokat a szereket használja, amiket én használok? Térjen át arra? Mondhatod, Lilla, csak az a lényeg, hogyha dolgozhatsz alvállalkozóval, csak nagyon fontos, hogy az alvállalkozó, ez egy igazi vállalkozó legyen. Tehát ne csak neked dolgozzon heti 37 órába, és ne csak úgy, hogy te csinálsz mindent, te adsz mindent, mert ha nem igazi vállalkozó, akkor az neked egy nagyon nagy kockázat. Az neked egy nagyon nagy kockázat, mert ha valójában alkalmazott, de ő vállalkozóként számláz neked, akkor te ugye kifizeted neki a teljes számláját, de az adóhivatal téged elkaphat, hogy miért nem vontál tőle adóelőleget, és akkor veled fogják kifizettetni az adóelőleget, és akkor hát próbáld visszahozni azt a pénzt attól a vállalkozótól, akinek te már kifizetted azt az összeget. Szóval kockázatosabb. Igen, jó szerencsét kívánok hozzá. Tehát nem érdemes ezt a kockázatot fölvállalni, érdemes úgy csinálni, ahogy jó. Tehát ami megfelel annak a helyzetnek, hogyha alkalmanként szükséged van valakire, aki besegítsen. Mint ahogy mondtad most is, hogy nyáron szerződtettél egy kertészt, igen, aki be tudsz, mit tudom én, alkalomszerűen be tud neked dolgozni, és máshova is dolgozik, mert ő valójában neki van egy vállalkozása, egyébként kertész, és így tovább. Nincs azzal semmi gond.
De ha alkalmazottat szeretnél, akkor alkalmazottként kell fölvenni. Ez az egyik aspektus, van ennek egy másik aspektusa is. Egy alkalmazott, ő a te csapatodat építi. Ő akkor a Réne Linnye, hogy mondjam, pólóját fogja viselni. Bocsánat, egy alvállalkozó, nem? Lehet, hogy megkérheted, de nem köteles olyan, mert igazából neki te nem dirigálsz, hogy mondjam neki, te nem vagy a főnöke, tehát ti ott egyenrangú viszonyban vagytok. Itt szeretném megjegyezni, hogy nagyon cuki alvállalkozóim vannak, ők hordják a pólómat. Okay. Szuper, nagyon jó. Nagyon jó, de ott az egy egyenrangú viszony. Ott nincs főnök beosztotti viszony. De hogyha van egy alkalmazottad, azzal tudsz csapatot építeni. Azzal tudsz egy nagyobb céget kiépíteni, ugye a brandinged, hogy mondjam, stabilabb, az fogja szolgálni. Az egy egész más. Egy vállalkozó sosem fog igazán annyira, hogy mondjam, ő mindig a saját cégét fogja nézni. Nem a te céged érdekeit fogja nézni. Nyilván együttműködtök, ameddig neki is jó, meg neked is jó, de ő sosem lesz igazán nálad. Úgy, mint egy alkalmazott, akinek az az érdeke, hogy a te cégedet építse. Jó. Kitérünk majd az anyagi részére is egy alkalmazottnak? Mert érzem, hogy az egy kicsit hosszabb téma lesz. Igen. Ja, hogy mennyibe is kerül neked egy alkalmazott? Igen. Szabadság, pénz. Igen, abszolút jó lenne, ha kitérnénk erre, de ezt hagyjuk meg a következő adásra, mert ahogy te is mondod, ez egy nagyobb témakör. Így van. Én is érzem. Jó. Választ kaptál a kérdéseidre? Hát persze. Nem, igen, egyébként igen. Azt hiszem, hogy az alkalmazott az szimpatikusabb. Nem szimpatikusabb, praktikusabb. Igen, jobban megfelelne annak, amilyen elképzelésed neked van a cégeddel. Igen, hát könnyebben tudnám építeni. Így van. Most már csak meg kell találnom a megfelelőt. Jól van. Jó, köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Hát akkor ennyit mára. Köszönjük, kedves hallgató, a figyelmedet, reméljük, hogy hasznos információkkal szolgáltunk. Viszlát jövő héten!